Na, sziasztok, szia Ildi, szia Ádám. Igen, szóltam, hogy most fogunk indulni, van egy ingyen breakünk. Mára. Na, mielőtt még itt elindulunk, megmutatnám, hogy mik jöttek az előző breakből. Szóval jött nekünk, itt előző breakből gyönyörű szép lapjaink jöttek egyébként. Az egyik gyönyörű szép lapunk egy Chasing Glory Ronaldo. Aztán jött nekünk egy golázó Szoboszlai, majd egy aláírt Kimmich per 99-es számozással Danielnek. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy részt vettetek, kicsit megigazítottam így egyenesebb a breakben. Aki szeretne részt venni breakben, tud hozzánk csatlakozni az Ike Cards Break csoporthoz. Ma már 2-3-an is jöttek, köszönjük szépen, hogy jöttetek, gyertek és vegyetek részt breakbe, mert nagyon gyönyörű lapokat lehet nyerni. Ez most pedig egy ingyenes break lesz, teljesen. Azoknak, akik részt vettek az elmúlt 4 breakünkben, kitartóan nyomták itt velünk, és 6 ember nyerhetett egy-egy csomagot benne. Úgyhogy ha szeretnétek ingyenes breakbe is részt venni, akkor is csatlakozzatok hozzánk az iCards Break csoporthoz, mert szoktunk olyan breaket is tartani. Szóval, most van nekünk egy darab mozaik FIFA dobozunk, ez a Road to FIFA World Cup, és minden résztvevő, aki nyerhetett ebben egy csomagot, ők benne lesznek, 6 darab csomag van benne, úgyhogy 6 darab csomagot lehetett nyerni. Az első Barbaráé lesz, a második Weiss Robi, a harmadik It's belong to Lily. Nice to meet you again, Lily. You were also in one break, but you are very lucky, Lily. Nagy Erikáiva és Vas Marci a 4. lesz, Falusi Bálinti az 5. és Polgár Ádáméki a 6. No, most először kibontom, összekeverem őket, felszámozom, ráírom a neveket, és akkor utána bontjuk a csomagokat. Ebben mivel nincsen mezes, így a csomagok ugyanakkorák mindegyik, hát nem tudjuk kitalálni, hogy melyikben mi van, de bármi jöhet. Na nézzük is itt az ingyen breakünkből, mit nyertek a résztvevőink. A dobozban ez a 6 csomag van, összekeverem itt őket. Na, egyet is, akkor nézzük. 1-es. Fú, de rondán tudok írni, az egy másik kérdés, majd próbálom szépen. Barbara. Oros Barbarái. Ez gyönyörű írás. Bármelyik férfi megirigyelheti tőlem. Akkor Weiss Robi 2-es. Hát ez még szebb lett. 3-as. Lili Vedejova from Slovakian. Nice to you, friends. Greetings in my bricks. 4-es. Vas Marcié lesz. Most Mártonnak, hát az M betű a végén gyönyörű lett. Nézzétek el nekem, sosem tudtam szépen írni, 2-es volt a különalkom. 5-ös Falusi Bálint. És akkor jöjjön a 6-os. Ő pedig Polgár Ádáméké. Na, feliratoztam, felszámoztam mindet. És akkor nézzük is sorba őket. 5, 4, 3, 2, 1. Természetesen az elsővel fogjuk kezdeni. Még közben gyorsan keresek hozzá egy kis tartót, amiben egyből be is teszem nektek. Megvan. Jó, minden megvan úgy nagyjából. nem rááll egyébként, sorry. Ez az elírás vagy leírás. Nem ráállt írtam rá, hanem kicsit akad, várjál. Még az előbb is egyébként váltottam már csatornát. Adorján, itt vagy? Szoktál szólni, hogy ha akad? Nem ráállt írtam rá, hanem azt, aki... Na. Nézzük. Még megcsekkolom gyorsan. Nem
most nem akad, azt látom. Akkor lehet, hogy néha egy részen néha akad, igen. Most megnéztem. Kicsit lejjebb vagyunk maradva, mint kellene. Váltok megint csatornát, egy pillanat. Na, most remélem jobb lesz. Váltottam egy csatornát, remélem jobb lesz. Egyébként sajnos nem csak itt akadnak a brékek, hanem TikTokon mindenkinél. Ezt múltkor Adorjánnal teszteltettem, megnézett körülbelül 5-10 bréket, akárkinél ment, és volt, ahol ennél sokkal rosszabb volt. Úgyhogy ez valahol Facebook hiba félig meddig. Most váltottam egy csatornát. Remélem most jobb lesz egy kicsit. Na, most jó. Köszi Ádám. Köszönöm szépen, hogy jó. Akkor reméljük jobb lesz, ha nem, akkor visszaváltok az előzőre, ezt tudom megtenni, de egyébként sajnos ez TikTok hiba. Mondom, hogy Adorján már mondta is múltkor, direkt vele teszteltettem, hogy mi a helyzet, mert már mi se tudtuk kitalálni itthon, hogy igazából most a mi netünkkel van a probléma, vagy nem. De nem net probléma, hanem igazából ez sajnos egy TikTok hiba valamiért. No, lássuk is. Most látom. Én biztos, hogy látom. Na, akkor nézzük, hogy ilyen csomagok jönnek sorba. Most áll, nem akad. Köszönöm szépen, Ádám. Remélem jó lesz, mert sajnos ez TikTok hiba. Tehát másnak a brékjei másodpercenként akadnak, ahogy a Dorian is mondta, úgyhogy ez még ehhez képest egész jó is. Úgyhogy hajrá mindenkinek. No, nézzük az első csomagot. Oros Barbarájét. Szóval Barbie, sok szerencsét kívánunk itt az első csomagodhoz. Nézzük, mi érkezik belőle. Van nekünk egy Mistjó Norvégiának, egy Ampadu Wales, Dolberg Dánia, egy Ronaldo, no, Barbie, itt egy jó kis Ronaldo neked, gratula hozzá. Ez egy szép lap lett itt, ingyen breakből, Dumfries, Hollandia és a vége, hoppá, wow, Barbie, hát ez gyönyörű, júj, de szép lett. Egy Priz mozaik, Holland, neked itt a Ronaldo mellé. Hát Barbie, mázlista jó kis csomagod lett, azt hiszem. Első csomag, de kirakom, mint első csomagot. Nagyon jól jártál itt vele. És volt még egy Ronaldód is, úgyhogy nagy gratula hozzá, Barbie. Nagyon király lett. Első csomagod. Most kell keresnem. Jött. Hát pakolom is össze. Szóval első csomagot, Barbie, összerakva. Nagyon jól sikerült. Szívesen, Barbie, egy Holland és egy Ronaldo benne. A ronda írásommal. Első csomag megvan. Jön a következő. És köszi szépen, hogy beugrottál a brékekbe, itt mindegyikbe, láttam, szorgalmasan jöttél, most is van egy nagyon jó kis brékünk. Látom, itt jöttek is, Hornyik Máté is vitt egy random spotot. Van egy brutál jó brékünk, aki szeretne, az mindenképpen csatlakozzon hozzánk, mert most egy 3 hobbyboxot szeretne majd nyitni a férjem.
kártyákat venni tőlünk, mindenfélét lehet, csatlakozzatok az Ike Cards Break csoporthoz, gyertek, Facebookon, ott tudtok venni spotokat, kártyákat, mindent. Szerintem most egyébként remélem nem akad, most megnéztem. No, kilőttem itt mindent, amit lehetett. Yes, egész jó. Na nézzük a következőt. Weiss, Robi. Hajrá neked is, Robi. Érkezzenek szép lapok itt a csomagodból. Szóval Robinak az első egy Immobile, olasz. Ramsey, Wells. Egy Aronson az USA-hoz. Gabriel Jesus, Brazília. Egy Barrios, Kolumbia, és a vége egy Piz mozaik. Cavani, yes! Uruguayi Cavani. Gratulál neked, Robi. Piz mozaik, Cavani jött. Köszi, Adorján, hogy itt vagy és szóltál. Szóval érkezett neked egy gyönyörű Cavani. Itt nekünk. Na, ide rakom a 2-es csomagot. Könnyebb legyen majd összeszednem itt a lapokat a végén. Köszi, Adorján, köszi. Barbinak pedig gratulál nektek. Gyönyörű, jó, nagyon jó csomagot fogtatok ki. Itt az ingyen breakből. Őt is ide rakom. Akkor Weiss, Robi. Második csomag, Weiss, Robié. Nézzük következőt. So, Lily, that is yours pack. Yours is the third pack. Good luck for you, I wish. Very, very nice card. So, let's see them. First is Miguel Trauco, Peru. Moreno, Venezuela. Ferran Torres, Spain. Next is Gustavo, Colombia. And Shaki, Switzerland. Last one, Priz Mosaic, maybe give and go, I think. Yes, give and go. Belgian, De Bruyne. Congrats to you, Lily. Nice, very nice, please. De Bruyne. I think you are very happy with your cards. It's very, very nice. Thanks for your support in our break. And congrats to free break also. Na, szóval Lily csomagja is megvan. Nyert itt egy gyönyörű szép Priz De Bruyne-t a breakből. A jó kis ingyen breakből. Akkor Lilié is megvan. Ő ezt a harmadik. Összerakom neki is a kártyáit. Még van itt csomagunk. Vas Marci. Következő. Hát, good luck neked, Marci. Eddig még Orange Parallelünk nem jött, úgyhogy most már csak 3 csomagunk van, tehát abban már jöhet Orange Parallel. Sergio Penya Peruhoz. Egy Benzema franciáknak. Akanji Switzerland. Guardiol horvátokhoz, és érkezik egy Give and Go, Declan Rice, itt a rizsa, yes, Marci, ez gyönyörű lett Angliához, és ott az Orange Parallelünk, micsoda box, Cristiano Ronaldo, hát micsoda ingyen breakünk van itt, hoppá, egy Ronaldo Orange Parallel, Vas Marcinak, nagy gratula hozzá, Marci, gyönyörű lap lett, ez eddig a box hitünk kb. Ez egy brutál jó box lett, azt hiszem. Úgyhogy Marci, nagy gratula neked hozzá. Júj, de jó, ott a rizsa mellé már is egy Ronaldót is kaptál. Szép kis csomag. Szívesen, Marci, nagyon-nagyon szívesen, itt az előző csapataid mellé igazán kiállt egy gyönyörű szép Ronaldo. Hol raktam itt igen, csak hogy tudjam, hogy melyik kicsodáé. Rakom is egyből össze. Belerakom ráírtam a neveteket, így a legegyszerűbb, nem koszolom össze a sleeve-eket. Sleeve-et föl tudjátok utána használni, hogyha esetleg postáztok valamit, ezt nem akarom összefirkálni semmiképp sem. Ezért inkább a csomagokat firkálgattam össze. Na, még van 2 csomagunk, egy Bálintnak és egy Polgár Ádáméknak. Eddig ez egy jó sikerült kis blaster lett itt ingyen breakben. Falusi Bálint következik. Na Bálint, good luck for you. Egy Pepi USA,
Érkezik egy Sorsby, Norvégia, egy Bentancur, Uruguay, Frankie de Jong, hollandoknak, és Orange Parallel, de szép lesz, és a vége még egy Silver is, Falusi Bálint. Ezt ne rakjam el. A Silvered lesz egy Benzema, nagy gratula hozzá, Bálint, gyönyörű lap lett. És akkor az Orange Parallel lett pedig egy Will to Win, Jan Bednarek, Lengyelország. Nagy gratula neked itt ez a szép két laphoz, Bálint. Ismét gyönyörű lapjaid ugrottak itt a breakünkből. Az ingyenes breakünkből. Köszönjük, hogy részt vettél az eddigiekben. Lesznek még majd ilyen ingyenes breakek. Gyertek, csatlakozzatok a csoportunkhoz, iCards Breakshez. Na, pár toploadert itt felbontottam. Ez egy nagyon jó kis blaster. Ilyen jó blastert nem is tudom, mikor bontottam utoljára. Ez brutál jó lett. Na, Benzema. Most van. Falusi Bálintnak. Jaj, hát nem nagyon fér ki ide. Meg akkor van neked egy Will to Win is. Egy Bednarek. Lengyelországhoz. Orange Parallelben. És akkor itt a csomagod. Össze is rakom. Jöjjön az utolsó kis csomagunk Polgár Ádámnak. Már ez lesz az utolsó. Hajrá Ádám, good luck for you! Na nézzük. Rodrigo de Paul, Argentina. Úgy látom, hogy neked is egy Orange Parallel a végén. Oli, Kovatárhoz. Egy Laport, Spanyolország. Munoz, Kolumbia. Érkezik egy Lotomba Svájcnak, és Orange Parallelled. Na! Ha, én látom ki az. Mégis ki a hűtő. Harry Maguire, Angliához. Nagy gratula hozzá, Ádám, nektek. Egy gyönyörű kis Harry Maguire Orange Paralleltek lett. Ez egy jó box volt. Hoppá, ez nagyobb, kisebb kere. Most nevetsz, tudom, hűtőm. Harry Maguire, nagy fejünk, néha pattan a fejéről a labda a kapuba, Manchester meccseken. Nagy gratula neked, 3 Orange Parallelünk is lett, jó kis box volt. Köszönjük szépen, hogy támogattatok az előző breakekben. Ez egy ajándék volt itt nektek. Szinte a kedvenced, nem mondod? Figyelj, hát... Harry Maguire-t én alig vártam, hogy eladjuk, azt most meg stabil kezdő a hátvédségben. Ez egy vicces. Én azt hittem, már megszabadulunk tőle nyáron, erre stabil kezdővé vált, annyira borzalmas az egész csapat, hogy Harry Maguire lett a stabil kezdő. No, akkor mindenkinek megvannak itt a szép kis lapjai, köszönjük szépen, aki tud, csatlakozzon hozzánk, ingyen breakjeink is vannak, Ike Cards Break csoport hónapjátékosa, persze az Gergő, hogyne. Egyébként benne van a fantazimban ilyen tartalékizének a padom, néha följön, múltkor, mikor 6 pontot hozott, én azt hittem felvágom az erejémet, hogy ott ül a padon. Ja, Istenem, ne is mondd. Na szóval, csatlakozzatok az iCards Break shoppinghoz, ott vannak ingyen breakek is, és breakek is, gyertek minél többen. Itt vagyunk, elérhetőek. Na, nézzük. Hónapjátékos lett a Premier Ligában? Csodás. Szóval érkezett itt Falusi Bálintnak 2 szép lapunk, egy Bednarek és egy Benzema Holo, egy Bednarek Will to Win Orange. Gratula hozzá, Bálint, neked. Jött egy hollandunk Oros Barbiéknak, meg egy kis csomag. Gratula, Barbie, köszönjük, hogy velünk vagy. Vannak ki most nagyon jó kis Premier Liga breakeink, úgyhogy gyertek. Mert a férjem fogja tartani szakkommentátorként a breaket. Polgár Ádámé lett a hűtő, a nagyfejű Harry Maguire, a hónap játékosa. Gratula neked, Ádám, hozzá, és köszi, hogy itt kitartottál még velünk a múltkori után is. Akkor van nekünk egy Cavannink, Weiss Robinak. Robi, neked is köszönünk szépen mindent, nagyon megérdemelted. Egy Kevin De Bruyne, van Kevin De Bruyne to Lily, to Slovakia. Thanks, Lily, for your participation in my breaks. Very, very nice, and good card to you. Kevin De Bruyne, give and go.
Na és akkor az utolsónk, itt egy nagy hitünk is lett azért, ez egy jó nagy hit, egy Cristiano Ronaldo Vas Marcinak. Köszi Marci, hogy jöttél, nagy gratulál neked itt a Ronaldo Orange paralelhez. Azért ez nem sűrűn van meg úgy az embereknek, úgyhogy ez szép kis lap lett. Hát köszönjük szépen mindenkinek, és akkor irónia akart lenni. Igen, legközelebb találkozunk a következő breakben. Aki tud, vigyen még itt a Premier Ligás brutál breakünkből spotot. Szerintem még van, vagy 6 darab spot körülbelül. A férjem fogja tartani. Úgyhogy gyertek, vigyétek, vegyétek itt a spotokat. Hornyik Máté is beszállt, tökre örülünk neki. Köszönjük szépen, hogyha jöttök. Mindenképpen itt a breakbe. No, vigyétek a Premier Ligásot, 3 hobby box, mindenképpen. Gyertek. És akkor következő breaket reméljük, ha betelik. Itt hát már nagyjából már telünk azért, ahogy láttam. Alig maradt már, lehet, hogy csak 5 spotunk maradt összesen. Az már nagyon jó. Itt egy 3 hobby boxra. Vigyétek, vegyétek, hogy beteljen itt nekünk a breakünk, és akkor azt a férjem fogja majd tartani. A következő etapot egy kis Premier Liga szakkommentációval arra lehet készülni. Szép estét mindenkinek, és jó hétvégét! Köszönjük, hogy velünk vagytok! Sziasztok!